hát azért ez lehetett volna nehezebb is. Egyszerűen egy behelyettesítést kell elvégeznünk. Tudjuk azt, hogy az x az 4, tehát 2x4 mínusz 3x5. Ugye 8-ból 15-öt kivonunk, az -7 lesz, tehát -7 lesz az eredményünk. Következőben a végeredményt adták meg, hogy 0, tehát 2x9 mínusz 3y egyenlő 0-val, 2x9 az 18-ból 3y egyenlő 0-val, hozzáadunk 3y-t, 18 egyenlő lesz 3y-nal, elosztjuk 3-mal, akkor a 6-ot fogunk kapni az y-ra, amit be tudunk írni ide. A következő, ugye az x-et nem tudjuk, tehát 2x mínusz 6-szor 3 egyenlő lesz 8-szal, ha fölbontjuk ezt a zárójelünket, ugye 6-szor 3 az 18, de mínusz ezért plusz, tehát plusz 18 lesz. Itt ennek a kifejezésnek az értéke, ezt adjuk hozzá a 2x-hez, amit 8-szal lesz egyenlő. Ha kivonunk belőle 18-at, akkor a 2x-ünk az -10-zel egyenlő, 2-vel elosztjuk, akkor megkapjuk azt, hogy ez -5-tel lesz egyenlő. Készítettem neked egy eszméletlen hasznos útmutatót, amiben az összes típus feladat megoldási módszereit megtalálod. Királyábrákkal, amiket én rajzoltam, és minden típus feladathoz még ezeket is itt. Kattints a linkre a bioban, vagy írd be a böngészőbe ezt,